Sziasztok! Sajnos vásárolnom kellett egy öntöző automatikát, mert az előző tönkrement, és mivel nekem nincs telepített öntözőrendszerem, én ezt a csapra szerelhető megoldást szoktam preferálni, és ezt szoktam vásárolni, és emiatt vásároltam egy ilyen Amico Plus nevezetű öntöző automatikát, és szeretném nektek bemutatni, hogy működik. Nem ez az első, amit vásároltam, mert bevallom őszintén, a Hódos Áruházban vettem egy ilyet, ezt viszont nem tudom életre kelteni. Nem tudom, mi a probléma, valószínűleg én vagyok a béna, de egyszerűen nem sikerül beüzemelnem. A blokkját meg elvesztettem, így kicserélni se tudom, szóval emiatt vásároltam egy ilyen Amico Plus nevezetű, a csapra szerelhető automatikát. Na de, ugyebár semmi extra, van egy műanyag doboz, van benne egy automatika, és akkor van benne egy ilyen használati utasítás, kb. Ennyi, amit a doboz rejt, és hogy hogyan kell beprogramozni. Hát első lépésben ezt így simán le lehet venni, látjátok, itt megy be az elektronika, ez meg csak egy ilyen támasz, hogy ne törjön le ez az automatika. Fölhasználjuk a dobozt, mint segédeszközt. Látjátok, van rajta igazából 5 darab gomb, van egy plusz, van egy OK, egy manuál és egy off. Ha be akarjuk állítani, akkor erre szükségünk lesz erre az autó gombra, és utána az OK gombokkal nyugtázunk végig. Teljes egészében végig lehet nyugtázni, és akkor végig egy zóna, két zóna, idő, stb. Végig lehet menni. Ez az alsó két időintervallum, ez azt fogja mutatni, hogy mikor fog locsolni. Tök felesleges kijelző, itt nem is értem, hogy miért tették ide. Szóval, beállítás. Megnyomtuk az autó off gombot, akkor beállítjuk az időintervallumot, beállítjuk, hogy 20 perc, és itt jön talán az egyik hibája ennek az automatikának. Látjátok, én egy napra állítottam be, naponta egyszer hajnali 1-kor 20 percet megy az automatika, mert utána lehet választani 12 órát és 6 órát. És ennyi. Semmi más. Nincs 1 óra, 2 óra, 3 óra, vagy naponta 4-szer locsol, 6 óránként, vagy 2-szer locsol, vagy 15 naponta locsol. Sokkal nagyobb a választék a napoknak, mint az óráknak. Ezt valahogy fordítva kell tudni csinálni, ez agyrém és egy bénaság. Én hibám, nem néztem annyira utána, hogy milyen automatikát vásároljak. Ez szerintem egy nagyon-nagyon rossz konstrukció ilyen szempontból. Sokkal gyakoribban lehetne locsolni, mint ahogy ez az automatika nekünk engedélyezi. Én emiatt nem is ajánlom ezt az automatikát. Most már megvettem, kénytelen vagyok használni, de későbbiekben valószínű ez majd lecserélésre kerül, pedig irgalmatlanul drága volt. Na de, a következő, amit be akartam mutatni, hogy ugyebár akkor, hogyha csak egy zónát akarunk locsoltatni, akkor 3 másodpercig nyomjuk ezt az auto off gombot, és akkor látjátok, megjelenik az off-off gomb, kiválaszthatjuk, hogy a jobb oldalit vagy a bal oldalit akarjuk offolni, és utána nyomunk neki egy OK-t, és akkor attól kezdve ez működik. Ebben szerintem szintén egy hibája van ennek az egésznek. Ha ide tesszük az automatikát, akkor logikus, hogy ez az 1-es, ez a 2-es, de azért meg is lehetett volna jelölni, nem tudom, egy darab matrica az olyan irgalmatlanul sokba kerül, hogy na mindegy. Ebben szintén nem egy jó dolog ez az automatika. Aztán manuál mód, bocsánat, a manuál mód majdnem kimaradt. Ha manuál módba rakjuk, akkor látszik, hogy itt villog egy 1-es, meg ott nem villog egy 1-es, ott egy 1-es. Be tudjuk állítani 2, 3, 4, utána nyomunk egy OK-t, ha nem akarjuk, hogy mind a két zónát locsolja, akkor nyomunk ide egy 0-át, ezt leokézzük, és ettől kezdve működik, és manuál módba fog nekünk locsolni. Itt mutatja is a jelet, hogy megy a víz. Hát, hogyha majd átszereljük a csapra, akkor ez látszódni is fog. Ha azt akarjuk, hogy megálljon, akkor csak simán nyomunk neki egy offot, vagy elzárjuk a csapot. Ez a titok. Hát ennyi ez a kis automatika. Hogy ajánlanám-e? Nagyon szép a dizájn, igazából tök kényelmes kezelési módja van, szóval nem túl bonyolult.
Ez az idősűrűség miatt én nem ajánlanám kiskertbe, mert lehet, hogy strapabíró, meg nagyon sok mindenre jó lehet, viszont meg azt mondják, hogy nem tudok óránként locsolni. Ez egyáltalán nem jó. Főleg olyan helyen, ahol én lakok, hogy például a kutam az viszonylag gyorsan ki tud ürülni, és ezért én 3 óránként szoktam locsolni, mindig csak egy ilyen 15 percre, de ezt mondjuk, hogyha este 10-től meg tudom ejteni, akkor hajnalig 3-szor tudok locsolni, és cserébe viszonylag jól át tudok áztatni egy-egy területet, de ezzel sajnos nem, mert itt maximum egyszer tudok locsolni, különben, hogyha nappal locsolnék, akkor megégetném a növényeket, plusz pazarolnám is a vizet, mert a nappali hőségbe pillanatok alatt elpárologna az a víz, amit a növényeknek szánok, és nem tudna beszivárogni a talajba. Szóval igen, ha ezt a hibát valahogy ki lehetne javítani, az tök jó lenne, de sajnos addig szerintem én ezt nem ajánlom senkinek. Én használni fogom meg, mert megvettem, és meg már használtam, és így most már azért visszavinni kicsit kellemetlen lenne, de maga az automatika szerintem nem jó. Ettől függetlenül a csapra szerelt automatikák között vannak jók is, olcsóbban is, vannak jobbak, de utána kell nézni. Szóval mindenkinek, hogyha nincs telepített öntözőrendszere, automatikával természetesen, akkor ezt a csapra szerelhető automatikát ajánlom. Nem ezt, hanem alapvetően egy csapra szerelhető automatikát ajánlok, amivel tényleg életben tudod tartani a kertet. Nem sokat fogod használni, mondjuk úgy június végétől augusztus végéig, mert irgalmatlanul meg tudja könnyíteni a munkádat. Na, de nézzük is meg üzem közben. Na hát akkor elindítjuk a manuális módba, mondjuk 1 perc az tökéletes, oké. A másik az legyen 0, oké. És már folyik is a víz. És egy elzárás, vagy egy manuál gomb megnyomásával le tudjuk zárni. Na de, nézzük meg ugyanezt a kertbe. Na és hát látszódik, hogy nagyon szépen locsolgat a locsolófej. Igazából az is látszódik, hogy meddig szokott a letelepítéskor viszonylag messze elhordani ez a locsolófej. Ez a hosszúra hagyott fű, ez meg hát most ilyen megszáradt. Őt nem locsolom, most csak a videó kedvéért locsolom azt a területet, de alapvetően tényleg a virágos kert az, ami locsolva van, az összes többi az hát szárazon van hagyva, mert nem azt mondom, hogy arra nem pazarlom a vizet, de viszonylag korlátos a kutamnak a teljesítménye, így kénytelen vagyok célzottan azokat a területeket locsolni, amit én fontosnak tartok, és például a virágos kert, ez az oldalsó kert, ez számomra fontos. Még egyszer ki kell hangsúlyoznom, hogy ez egy nem támogatott tartalom, és egy saját vélemény. Továbbra is azt mondom, hogy ha ez az időintervallumot módosítanák, akkor ez egy jó öntöző automatika lenne. Legalább 1 órás időintervallum kellene ahhoz, hogy szerintem egy házi kertbe normálisan lehessen használni. Ettől függetlenül továbbra is azt mondom, hogy nem fontos telepített öntözőrendszer. Persze a slagot húzogatni kell, stb. Van némi macera benne, de így is megoldható a kertünk öntözése. Egy kis extra törődéssel. Amennyiben tetszett a videó, kérlek lájkold, iratkozz fel a csatornámra. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, jó nyaralást. Sziasztok!